Na jó, én még meghallgatok egy zenét, mert azt szeretném, és én azt csinálok, amit akarok. A faszom ki van. Aztán alszok hoppa. Bezonyám. Azt leszarom, hogy ki mit gondol erről, hogy milyen gonosz szemét fasz kalap geci vagyok, hogy én alszok hoppal, meg hogy ott sokas mosatlan, meg azt még oké, de mi volt a számcíme? Na, a veszély, nem? Na, utolsó zene, jó éjszakát, szép álmokat! Na már megint bazd meg. Lavina rám ír. Anita rám írt, full nem értem. Ha nem erről beszéltem, miért ír rá azokra az barátaimra, akik 30 éve barátaim, és ő csak utólag került a képbe. Hát nem tudja elképzelni, hogy a barátaim úgyis rám fognak írni, hogy Peti, bazd meg, én 30 éve imádlak, és aki utólag került a képbe, téged szíd már megint. És akkor én vagyok a hülye. Miközben annyi volt az egész szakításnak a lényege, hogy hol jártok. Mert épp főznék, de szeretném, hogy friss legyen a túrótlan csuszának a megfőzött tésztája. Mit hisztizál? A kurva Isten megbassza. Akkor menjél. YouTube-ozzatok, köcsögök. Faszom. Már ráír. Már rám írt. Miért ír rá? Itt üzenek. Kedves Anita, a Lavina, a Bója, a bárki, akit ismert, azok az én barátaim 1000 éve. Én se írkálok a Szabinádra, meg mit tudom én, hogy Anita egy hülye. Hagyd békén a barátaimat, mert azok az enyémek. Szerezzél sajátot. Köszönöm. Faszom ki van, hogy már megint ez a téma.